Sziasztok, itt vagyunk a Lantos Mihály sporttelepen. Azért érkeztünk ide, mert az MTK itt edz, és szeretnénk kihívni két klasszist, Kanta Józsefet szabadrugás párbajra, Torgele Sándor pedig természetesen fejpárbajra. Én kimerem jelenteni, hogy jobban fogok fejelni, mint R. Sanyi. Ez az NSO skill kihívás. Beadás érkezés. Kapura ollózás. Ja. Oh, igen! Ja! Ja! A legfontosabb ugye az érkezés, de a beadás az is nagyon-nagyon fontos. Ugye mivel, hogyha nem jön jól a labda, akkor igazából tök mindegy, hogy te mit csinálsz, oda kell tenni azért a fejére a játékosnak. Hát azért látszik, hogy ők profik, én meg mondjuk úgy, hogy évek óta nem futballozom rendszeresen, de ettől függetlenül nagyon élveztem ezt a kihívást. Annak különösen örülök, hogy rögtön az első fejes az eltalálta a kaput. Szoros versenyek voltak, igazából a szabadrugás versenyben is szétlövés döntött, és a fejes pedig megnyerte a fiatalember. Látszik, hogy azért futballozik, tehát a rugása egész jó volt, ugye hosszúra szépen egyenesen becsapódott a kapuba, de hát azért azt azért megnyertem. De tényleg abszolút érdekes, jó kis verseny volt. Hát nagyon örülök, hogy megnyertem a fejpárbajt, és elmondhatjuk, hogy az NSO TV, vagy hogy mondjam, Nemzeti Sport Online legyőzte R. Sanyit fejpárbajban. Úgyhogy ez nagyon nagy öröm a számomra.